Szervezetek evolúciója. A szervezetek, cégek sokfélék. Fejlődésük hasonló jellegzetességeket mutat, mint az emberek fejlődése. E fejlődésnek vannak jól körülírható állomásai, mint ahogy meg tudjuk nevezni az emberek fejlődésénél is a különböző korszakokat. A szervezetek esetén ezeket a szinteket paradigmáknak nevezzük. Egy-egy szintnek, paradigmának jól azonosíthatóak a céljai, a működésmódja, és hogy miként befolyásolja egy-egy paradigma az abban működő szervezet lehetőségeit, illetve hol jelentkeznek a korlátai. Fontos, hogy minden szint hasznos és szükséges a szervezetek életében, ahogy az ember is attól tud egészséges felnőttként élni, hogy a gyermekkorának, ifjúkorának minden tudását integrálta. Minden egyes fejlődési szinthez az integrál szemlélet színskáláját alapul véve egy-egy színt rendeltünk. Ezek a következők: a piros, a borostyán, a narancs, a zöld és a tíl. Kezdjük a fejlődési szintek bemutatását a piros színnel jelölt paradigmával. Az ilyen szerveződés metaforája a farkasfalka. Fő jellegzetessége, hogy a szervezet egy erős vezető köré szerveződik, aki a csoport minden tagjával személyes kapcsolatban van és személyesen irányít. Ez a forma az egyszerű, egy ember által átlátható helyzetekben hatékony, ám bizonyos cégméret és együttműködési érettség fölött már nehezen működtethető. Amikor a semmiből kell kitalálni egy új terméket, vagy gyorsan kell megszervezni egy csapatot, ez a paradigma igen hatékony lehet. Az induló vállalkozások így kezdik működésüket. A piros paradigma mentén működő szervezet árnyoldalai lehetnek a hatalommal való visszaélés és ennek következtében a főnököktől való félelem. Ez az erős vezetői autoritásra épülő szerveződési szint ugyanakkor már jól használja a munkamegosztást. A csapat tagjai egy közös cél érdekében együttműködnek egymással. A maffia, az utcai bandák vagy a törzsi milíciák példák napjaink piros paradigmában rakadt szervezeteire. Ennek a paradigmának a legnagyobb korlátja az egy személytől függő célmeghatározás és irányítás, illetve a bizonytalanság a hosszú távú működésben. A következő szint a borostyán akkor alakul ki, amikor az egyének keresnek egy kiszámíthatóbb, stabilabb struktúrát. Ez szint egyik lehetséges metaforája a katonaság. Legfontosabb sajátossága a borostyán szintnek a formális hatalmi hierarchia megjelenése. Ezt a mintázatot találjuk a nagy birodalmak és az egyházak szerveződéseiben is. A fentről érkező igazság, dogma irányítja a szervezetet. A stabil struktúra és a formalizált eljárások hosszú távú célok követését teszik lehetővé. A formális hierarchia nem az egyének képességeire, hanem a társadalmi szervezeti státuszokra épül. A borostyán szinten működő szervezetek gyakran merevek és nagyon lassan változnak. Ez egyrészt stabilitást ad, másrészt megkönnyíti az alsóbb szintek központosított kontrollját. Ez szint forradalmi újdonsága a hosszú távú perspektíva és a formalizált eljárások, illetve a kiszámítható szerepek megjelenése. Korunkbeli megnyilvánulási formái a legtöbb állami iskolarendszer, a kormányhivatalok, a történelmi egyházak, az állami vállalatok és néhány lassan változó nagy szervezet felépítése. Ezek a szervezetek jellemzően akkor ütköznek saját korlátjukba, amikor megváltozik a környezet, és az új kihívások új megközelítést igényelnek. Az egyre gyorsabban változó környezethez való alkalmazkodás szükségessége megnyitja az utat a narancs paradigma felé, amelynek metaforája a gépezet. Ezt a paradigmát a felvilágosodás vívmányai keltették életre, a hagyomány megkérdőjelezése, a racionális gondolkozás és a feudális előjogok eltörlése. Fő jellemzője a szervezeten belüli és a szervezetek közötti szabad verseny, a növekedés és profitközpontúság. A menedzsment a célok előírásán keresztül irányít, míg a végrehajtók szabadságot élveznek a célokat legjobban szolgáló eszközök megválasztásában. A célok továbbra is felülről érkeznek, de a megvalósítás hogyanjának eldöntése az alsóbb szintekre kerül. A narancs szervezetek átütő újításai közé tartozik az innováció, az egyéni felelősség megerősödése és a meritokrácia, ahol az egyén saját képességei, intelligenciája és kreativitása függvényében kapaszkodhat egyre magasabbra a szervezeti ranglétrán. Ez a szemlélet ma a nyugati világ szervezeteiben a leggyakoribb. Szinte minden nagyobb multinacionális vállalatban megjelenik, és a magánegyetemek is gyakran ebben a paradigmában működnek. A narancs akkor érkezik lehetőségeinek határához, amikor a profit megszűnik motiváló tényező lenni, és a foglalkoztatottak elköteleződése drámaian csökken az őket fogaskerekek módjára kezelő szervezetek irányában. Egy közelmúltbeli felmérés adatai szerint a világ munkavállalóinak mindössze 13%-a elkötelezett a foglalkoztató szervezet iránt. Ez mindennél ékesebben világít rá a narancs paradigma korlátaira.
A következő szint akkor bukkan fel, amikor az emberek keresni kezdik a munkájuk értelmét. A zöld szervezet metaforája a család. Jellegzetességei közé tartozik, hogy a cégek ügyfeleik megelégedettségére törekszenek, a szervezeti tagok a közösen osztott vállalati értékek mentén hozzák a döntéseiket, és elkötelezettek a közös ügy iránt. E paradigma forradalmi újdonsága egyrészt a stakeholder szemlélet, ami az alkalmazottak, a megrendelők, a partnerek, a tulajdonosok, a helyi közösség és a szélesebb társadalom érdekeinek harmonizálását jelenti, másrészt a vállalati kultúra szerepének a felértékelődése, illetve a dolgozók felhatalmazása. Példaként említhetjük a magyarországi székhelyű Prezit vagy a Magnetbankot. Az agilis és lean mozgalom ugyancsak ezt a színt célozza meg. A zöld szint akkor ütközik korlátaiba, amikor a konszenzusra való törekvés rendkívül lassú döntéshozatali folyamatokat eredményez, és a formális menedzsment hierarchia összeütközésbe kerül a dolgozók növekvő autonómia igényével. A teal paradigma akkor kerül előtérbe, amikor egy szervezet megpróbál kilépni a hagyományos vezetői hierarchia keretei közül. Metaforája az élő szervezet. E szervezet jellegzetessége a flexibilis struktúra, a közös küldetés köré szerveződő kooperáció és a szervezeten belüli elosztott döntéshozás. A teal szint átütő erejű újdonsága az emberi teljesség szervezeten belüli megélésére való törekvés, az önirányító csapatok és az evolúciós küldetés. Az első azt jelenti, hogy a szervezeti tagok szakmai szerepeiket nem személytelenül, hanem hiteles emberségükkel látják el, azaz érző, intuitív és spirituális oldalukat is beleviszik a munkájukba. Az önirányítás arra utal, hogy a munkacsoportok, hagyományos vezetői funkcióikat átvállalva, önállóan szervezik és irányítják a tevékenységüket. Az evolúciós küldetés a szervezet hozzájárulását jelenti az evolúcióhoz, és független a szervezet alapítójának vagy vezetőinek személyes ambícióitól. Példák a többé-kevésbé teal paradigmában működő szervezetekre az amerikai sportruházatot előállító Patagonia, a paradicsomfeldolgozó Morningstar, a holland otthoni ápolási szolgáltatás nyújtó 7000 főt foglalkoztató Buurtzorg. Nagyon fontos érteni, hogy egyik szín sem jobb, mint a másik, csak másra tesz alkalmassá. Minden perspektíva hordoz értékes gondolatokat és elképzeléseket. Ugyanakkor a tapasztalatok azt mutatják, hogy az újabb perspektívák hatékonyabban kezelik a növekvő komplexitás problémáját. Ez nem jelenti azt, hogy minden helyzetben ezekre a paradigmákra van szükség, és hogy csak zöld vagy teal szervezetek lehetnek eredményesek. Sikeres szervezeteknél az új megközelítések magukban foglalják a korábbiakat, mint egy matrióska baba. Azaz egy teal szervezetben is szükség van arra, hogy valaki borostyán vagy narancs megoldásokkal álljon elő, ha az felel meg leginkább az adott helyzetnek.